Köszöntöm Önöket, a Bonyhádi Naplót látják a völgység legfontosabb híreivel. 1991 óta ünnepeljük világszerte október 1-én a szépkorúakat. Ezen a napon köszöntjük és gondolunk tisztelettel és megbecsüléssel azokra, akik hosszú élet munkáját, tapasztalatait tudják maguk mögött. Hagyományok, tapasztalat, bölcsesség, sokat idézett szavak, mikor az idős emberekről, szüleinkről, nagyszüleinkről beszélünk. Egy hasonlattal élve ők azok, akik előttünk járnak a nagy országúton, azon az úton, melyen apáink, nagyapáink, dédapáink és őseink jártak a világ kezdete óta. Tőlük tanultuk meg a nyelvet, amellyel szót értünk egymással, és tőlük örököltük a települést, Bonyhádot is. Kemény munkával kerestek benne kenyeret, építettek benne hajlékot és neveltek gyermekeket. Amikor eljött az idő, azt a stafétabotot, melyet szüleiktől kaptak, a mi kezünkbe adták, de a bölcsesség a szívükben van, ezért fontos, hogy a fiatalabb generációk meghallgassák nagyszüleiket, dédszüleiket, mert ezek a jó tanácsok érnek majd hasznos tettekké. Jó lenne, hogyha az év minden napján ugyanilyen figyelemmel és szeretettel öveznénk a szépkorúakat. Bonyhád város mindezt most megtette a Vörösmarty Művelődési Központ szervezésében és a város vezetésének szervezésében. Élménydús és hasznos programokat kínáltak a 65 év felettieknek, míg délután egészségügyi szűrésekre és előadásokra várták a szépkorúakat. Addig az este már a felhőtlen szórakozásé volt, erről pedig Balázs Pali koncertje gondoskodott, illetve az a vacsora, amire a város hívta a koncert után a vendégeket. Bonyhádon a Művelődési Központban este Balázs Pali koncertjén fiatalokat megszégyenítő módon szórakoztak a szépkorúak. Ez zárta az egész napos rendezvénysorozatot, amit az idősek napján a város vezetése és a Vörösmarty Mihály Művelődési Központ megszervezett a 65 év felettieknek. Na igen, ideje az idős korról kapcsolatos sztereotípiáinkat a sútba dobni. Ma már nem lepődünk meg, hogy nagyszüleink bulizni, koncertre járnak, vagy éppen a világhálón ténykednek. Bonyhádon, ahogy a megtelt nézőtér is mutatja, bizony ilyen aktív életet él az idősebb korosztály, amire mi fiatalok méltán lehetünk büszkék. Volt egy rögtönzött szavazás, hogy hol van a legjobb közönség, és képzeljék el, honnan tudják? Önök is nézték közben a Facebookot?
Filóné Ferenc Ibolya polgármester Balázs Pali koncertjét követően köszöntötte az időseket, és nem csak a megjelenteket, hanem minden 65 év feletti ember felé tolmácsolta a megbecsülést, amiért a fiatalabb generációk tartoznak nekik. Beszédében a gondoskodás fontosságát emelte ki. Csak két mondatot röviden hagyosszak meg önökkel. Amikor végig gondoltam, hogy ma mivel köszöntöm önöket, egyetlen egy szót jutott eszembe, a gondoskodás. Én bízom benne, hogy sok-sok minden mellett, ami itt a dalok közben is elhangzott, hogy mi a fontos az életben, a mi munkánkban önök felé a gondoskodás a legfontosabb, és remélem, hogy önök ezt érzik nem csak egy napon, egyszer, egy évben, ilyenkor október 1-én, amikor különösen figyelemmel vagyunk az idősekre, hanem a hétköznapokban is. Mi az önkormányzatnál, valamennyi munkatársammal, a polgármester úrral, a képviselőkkel ezért dolgozunk, remélem, hogy sikerül ebből a hétköznapokban minél többet átadni az önök számára. Ezzel azonban még nem ért véget a színpadi műsor. És ahogy végignézek az arcokon, elég sokan vannak, akik tavaly is együtt töltötték velünk ezt az estét. Bizonyára emlékeznek rá, hogy nem így lett vége annak a műsornak, hanem úgy, hogy még nagyszerű kollégám Balázs is énekelt egyet. A város vezetésének figyelmessége és a közönség Vizin Balázs iránti megbecsülése egy szülinapos dalban és persze egy nagy tapsban csúcsosodott ki. Az ünnepelt sem maradt adós a meglepetések felvonultatásában. Az ajándék az ünnepelt szépkorúaknak az ünnepeltől egy dal volt, amit legalább akkora szeretettel fogadott a közönség, mint amennyire szívből énekelte a műsorvezető születésnapos. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenért, és az éppen árnyi áron mellettem maradtál. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenért, a koncert után a város vezetése a Vörösmarty Központ aulájában vendégségre és közös beszélgetésre hívta az ünneplőket. A ráncokat pedig nem szabad szégyelni, hiszen a ránc az a hely, ahol a mosoly lakozik. A mosolygós arcú idősektől pedig a mi napjaink is egyre szebbek lesznek. Idén szeptembertől Andorka Gábor a Petőfi Sándor Evangélikus Gimnázium igazgatójának meghívására, ajánlására fogadta el Kovács Ferenc az egykori Vörösmarty Általános Iskola, ma már Petőfi Sándor Evangélikus Általános Iskola tagintézmény vezetői posztját. Ismerkedjenek meg az új iskola vezetővel, Kovács Ferenccel, terveivel, céljaival, hivatásával és elhivatottságával, no meg persze vele magával. 1980-ban születtem. 2 évesen költöztünk haza családommal Németországból. Németországban születtem, Erfurtban. Mindkét szülőm ott dolgozott abban az időben, egy ilyen országok közötti megegyezés alapján. Ők német tanárok voltak, édesapám időközben meghalt, ő is kint németet tanított, és édesanyám is. 2 évesen költöztünk haza Németországból, és itt Bonyhádon élek azóta. Itt jártam általános iskolába, akkori 2-es számú általános iskolába, illetve az első 6 osztályos gimnáziumi képzésre ide a Petőfi Sándor Evangélikus Gimnáziumba 1992-től 98-ig ide jártam. Úgyhogy akkor már kapcsolatba kerültem a gimnáziummal, azóta gyakorlatilag nem sok időt töltöttem távol. 98-ban ugye a szüleim hatására elkerültem egyetemre, német nemzetiségi szakot végeztem Pécset, a Pécsi Tudományegyetemen. Majd 2003-ban, akkor még ugye volt katonaság, hazakerültem Bonyhádra, és polgári szolgálatot teljesítettem szintén a gimnáziumban. Hát itt többek között órákat is adtam, egyet-kettőt, portán dolgoztam, felújítottunk, lambériáztunk, számos dolgot csináltunk. A kollégiumban is besegítettem, kollégiumi nevelői feladatokat is elláttam.
Tehát gyakorlatilag az intézmény minden szegletét ez alatt az idő alatt megismertem, és 2004 óta dolgozok, mint középiskolai német tanár a gimnáziumban. Később a Szegedi Tudományegyetemen elvégeztem az angol főiskolai képzést, illetve a kiegészítő mesterképzést pedig a Pécsi Tudományegyetemen ismét. És hát az édesanyám sváb származású, édesapám pedig székely, tehát ilyen 50-50-ben vagyok székely-sváb, de a bonyhádi kötődésem és a nagymányoki, édesanyámék általi kötődésem miatt a svábság, a bonyhádi svábságnak az élete mindig meghatározó volt számomra. Így történt az, hogy 2010-ben Köllerné Koch Ilonka felkérésére a bonyhádi német önkormányzatban is elkezdtem tevékenykedni. Részben, mint ilyen külsős bizottsági tag, részben meg, amikor Kréling Dani bácsi lemondott, akkor a német önkormányzat tagja is voltam. És azóta igazából most 8 év eltelt, azóta bizottsági tagként segítem a munkájukat. És hát innen ered, ugye minden összefügg, ahogy polgármester asszony is szokta mondani. Vele akkor jól megismerkedtünk, és 2014-ben ennek hatására a magyarországi önkormányzati választásokon is elindultam. És ott megválasztottak képviselőként, úgyhogy 2014-es év óta képviselőként is dolgozom itt Bonyhádon. Tavaly ugye átvette a Magyarországi Evangélikus Egyház a fenntartást, így lett ez a Bonyhádi Petőfi Sándor Evangélikus Gimnázium, Kollégium és Általános Iskola, és ennek tagintézmény vezetőjéként Andorka Gábor igazgató úr felkérésére úgy döntöttem, hogy én ezt elvállalom most. Az igazság, hogy ezt a ilyen felkérést, hogy pályázok erre a pozícióra, már kétszer az életemben megkerestek ezzel, amikor elutasítottam. Úgy gondoltam most, hogy eljött az idő arra, hogy kipróbáljam magam. Pár éve elvégeztem a közoktatás vezetői képzést is. Nagyon izgultam attól, hogy megszakad a kapcsolatom a gyerekekkel, tehát én nagyon szeretek tanítani, és igazából egy pedagógus jól érzi magát a gyerekek között, hát ilyen vagyok én is. Ettől féltem egy kicsit, hogy nagyon megszakad ez a kapcsolat, ugye töredéke órája van az embernek, és mindenféle mással kell foglalkozni, de azért valamilyen szinten megmaradt, tehát ennek örülök. És hát akkor rengeteg más feladat pedig csatlakozott ehhez. Amikor ide kerültem, ugye fel kellett mérni először is azt, hogy milyen állapotban van az iskola. Tehát itt elmaradtak bizonyos szintű felújítások a sok év során, amit most utólag pótolni kell. Gondolik itt arra, hogy nyáron már Bádogos felmérte a terepet, elkezdett dolgozni időközben, beázások vannak az épületben, ácsnak is lassan jönnie kell, táblacsere program megtörtént. Tehát a Magyarországi Evangélikus Egyház rengeteg pénzt költött az intézményre már a nyáron. Tehát igazából a rendszer működtetése egy fontos, hogy a oktatási feltételek adottak legyenek a kollégák számára, és minden igényüknek megfeleljünk, és a legjobb környezetben tudják tanítani a gyerekeket. A másik pedig hát a munka szervezése, mint az ütemterv és ezzel kapcsolatos dolgok, de hát kapcsolattartás itt a pedagógiai szakszolgálattal, a gyermekjóléti központtal, a szülői szervezettel, neki kell állnunk alapdokumentumokat átnézni, ezeket minden évben fel kell újítani bizonyosokat, mint például a pedagógia programot, vagy a helyi tantervet. Tehát valóban sokrétű feladatkör, ami nyilván mindig kiegészül olyan dolgokkal, amire az ember nem is számít. Tehát első tanítási napunkon például becsapott kétszer a villám az épületbe, ledőlt egy kémény, elment az internet, tehát ilyenekkel is minden nap foglalkozni kell. Ezek a akut helyzetek rendszerint megtalálnak minket. Tandorka Gábor igazgató úr egy valamilyen szintű önállóságot vár el tőlem, nyilván, hogy itt menedzseljük a dolgokat, jól haladjon az oktatás, de alapvetően a felkérése is azért talált meg részben engem, mert szerette volna nyilván a gimnázium és az általános iskolai közötti kapcsolatot erősíteni, illetve az önkormányzattal a kapcsolat miután nekem van, tehát hogy ezt is megerősíteni, és ilyen mértékben ezt kibővíteni. Hát a legfontosabb számomra a családom. Most augusztus 22-én megszületett a harmadik kislányom, azaz van egy lány, fiú, lány, Emilia, Florian és Eliza, és a feleségem jelenleg gyesen van, otthon van velük, és hát ővelük töltök minden több időt, amit iskolán kívül tehetek, mert nem szeretném, hogy hátrányát szenvedjék annak, hogy ennyi helyen plusz munkát végzek.
És hát igazából szerintem a család az a megtartó erő, amihez az ember mindig visszakapaszkodik, hogyha életben olyan dolgok történnek, amik nem jók például. A Solymár Imre Városi Könyvtár egész héten érdekes programokkal, előadásokkal, kiállításokkal várta az érdeklődőket, csütörtökön pedig egy hatalmas flashmob rendezvény koronázta meg az egész heti ténykedést. Ez az összeállításunk jön most a következőkben. Ennek a drónnak körülnek igazán a gyerekek, aki megörökíti majd a nagy eseményt a Solymár Imre Városi Könyvtár előtti parkban. Az intézmény vezetése döntött úgy, a város általános iskolásainak közreműködésével népszerűsítik a könyvtárat. Arra buzdították a gyerekeket, alkossanak láncot, és képletesen öleljék át az épületet. Odaálljatok, befogjátok meg egymást. Jó, ez olyan ciki lesz. Lassanként alakult ki a kör, a Széchenyisek és a Petőfi Gimnázium gyakorlósai közös erővel küzdöttek a sikerért. Bizony Filóné Ferenc Ibolya is hozzásegítette a kezdeményezőket a sikerhez. A könyvtárosok ezzel az akcióval is arra törekedtek, hogy a gyerekek hozzászokjanak ahhoz, hogy rendszeresen ellátogatnak a könyvtárba. Az Országos Könyvtári Napok rendezvénysorozat keretében találtuk ki a kolléganőkkel, hogy kellene készítsünk egy flashmobot, Öleld át a könyvtárat címmel. Erre felkerestük az általános iskolákat, középiskolákat, intézményeket, meghívtuk őket, hogy aki részt tud venni, az jöjjön és segítsen bennünket az ötletünk megvalósításában. És sikerült. Mind a két intézménnyel, ugye jó részt a Széchenyi iskolából és a Petőfi Sándor Evangélikus Gimnázium általános iskolájából vannak gyerekek. Minden pedagógussal nagyon jó a kapcsolatunk, és bármilyen rendezvényünk van, ők erre kaphatók. Ezzel az volt a célunk, hogy kicsit figyelemfelkeltő legyen, könyvtárunkat ugye jobban reklámozzuk a lakosság fele, tehát hogy jöjjön az olvasóink létszáma, illetve a könyvtárhasználók száma. Minél kisebb, tehát már óvodáskorban igyekszünk ide csábítani a gyerekeket, hogy a könyvtárhasználókká váljanak. Thank you.
Ennyi fért a Bonyhádi naplóba, tartsanak velünk legközelebb is, egy hét múlva, addig is vigyázzanak magukra, viszontlátásra!